Jó napot kívánok, én itt a honlapjukon olvasom, hogy ingatlan befektetések között tudnak nekem ajánlani bebukott hiteles ingatlanokat, még árverés előtt. Így van. Ennek mi lenne a módja? Hát annak azon a módja, hogy azon egyszerűbb, hogyha küldje nekünk egy e-mailt, hogy meglegyen az e-mail címe, telefonszáma, meg neve, és akkor meg tudjuk adni az ingatlanos kollégának, és akkor ön föl fogja keresni ön, telefonon vagy e-mailen, szövetően kapcsolatot, és megbeszélik a részleteket. Tehát akkor most még így pontos helyszíneket, lakásokat nem tud mondani? Hát én most egy telefonon is nem fogok felsorolni, egyet sem. Ennek megvan a módja, megvan a folyamat, szerződést kell kötni, és akkor utána folyamatosan megkapja a listákat, amiből vásárolhat. Ön gyakorlatilag közvetlenül banktól fog vásárolni. Ja, értem, tehát önök csak ilyen közvetítőként vannak a képben, mert nekem nem mindegy, hogy kivel szerződök. Ön a banktól fog vásárolni. Mi vagyunk leszerződve a bankkal, hogy közvetlenül az első körben kapjuk meg a listákat. Ugye nagyon sok ilyen ingatlan van, ami ugye bebukás előtt áll. Olyan is vannak, amik már végrehajtás alatt vannak, valami lakott, valami lakatlan ingatlan, titkosítésben szintén tudunk segíteni. Az hogyan működne egyébként? Arra van egy külön tím, aki egy ügyvédi csapat, aki ezzel foglalkozik, hogy kilakoltatja. Na most az az ingatlan, amelyet laknak, azt gondolom akkor olcsóbb is. Hogyne? Azok vannak ilyen 50, 55, amikor 45, amikor 60, ilyen százalékon. Amit laknak még. Igen. 45-50 napon belül mindenképpen ki lesz lakoltatható. És mi van abban az esetben, hogyha nem tudják kilakoltatni mégsem? Akkor én visszakapom a pénzt? Igazából ilyen nincs. A tulajdonjogot ön megszerzi. És van erre egy megfelelő jogi formula, hogy hogyan tudja ön ezt kilakoltatni. Ezt hadd nem magyarázzam el most. És hogy ezek az ingatlanok nem kerülnek árverésre? Azért, mert az árverezésnél sokkal macerásabb. Tehát azért egy hosszabb folyamat. Itt még az árverezés előtt vagyunk. Arról van szó, hogy a banknál folyamatosan dőlnek be ingatlanok. A banknak az a jó, hogyha nem az egyesével elkezd elverezni ingatlanokat, hanem az a jó, hogyha azt mondja, hogy megállapodik pár céggel, van egy lista, van mondjuk egy 500-600 millió ingatlan. Oda megyünk, és elhozunk abból mit tudom 400 millió ingatlan, és ki van pucolva. Ki van pucolva a lista kész. És akkor neki megmarad mit tudom 3-4 ingatlan, ami abszolút nem kell senkinek, azokat meg elverezi. És akkor önök a jutalékot mire veszik föl, ha nekem amúgy is a bankkal kell szerződnöm? Ön közvetlenül nem lehet oda. Ez így nem megy. Van az egy bank 100 millió alattnál szóval van, aki 30 milliónál húzza meg a határt, ők 30 milliót kell vásárolni, ahhoz egyáltalán oda vihessük a bankba az ügyfelet. Az alatt nem is áll szóba. Tehát most azt mondjuk, hogy vesz 5 millió ingatlan, hát azt már nagyjából el lehet felejteni. Értem, tehát csak benfentes körök. Pontosan. Tulajdonképpen, hogyha ezt így kimondja, akkor igen. Tulajdonképpen igen. Az, hogy egyesével vásárolban akkor lehet, hogy majd az elverezések kell a ingatlanoknál, nem beállhat a sorba, és akkor elveretheti azok az ingatlanokat, ami a kutyának nem kellett. 3-4 ilyen nagyobb kör van, akik úgymond kicsemegezgetik azt az ingatlanot, amire tulajdonképpen de van fantázia, azok mind eltűnnek. Azokat mi szépen kiveszegetjük. Ami már nekünk se kell, visszamegy a banknak, az kell az elverezés, és akkor azon lehet keresni, hogy 10%. Nagyjából milyen bankokról van szó? Tehát, hogy kikkel kerülhetek én szerződéses viszonyba? Hát gyakorlatilag szinte az összes magyar bankkal. Van olyan bank, amelyikkel nem? Hát, erre most hogy nem mondjak választ. KNH-s lehetőség van? Ilyenek is vannak, igen. Egyébként az önök cégét így próbáltam megnézni, hogy hol vannak, de a cégnyilvántartásban nem találtam meg. Nem lehet is van tradinget? Igen. Delaware-ben van pedig bejegyezve. Delaware államban? Igen. Értem, és a tulajdonosról mit lehet tudni, mert én csak a magyar cégnyilvántartásban próbáltam, de hát ott nem. A cégnyilvántartásban magyar cégeket keresse. Mi nem magyar cég vagyunk. A Petri Global Tradinggel önnek semmilyen kapcsolata nem lesz. De hát önök közvetítő cég. Az egy dolog. Attól függetlenül én velem még szerződésre fogom kötni. Nekünk van egy kapcsolatunk a bankba. Az egy ügyvéd. Ott dolgozik, az ő kezén keresztül jönnek ki az információk. Őnek ki van egy cége, ővele fog ön szerződést kötni. Mi ezzel az emberrel vagyunk kapcsolatban. Igazából a Petri Global Tradingnek szerződése ezzel az ügyvéddel, illetve a cégével van.